It's good to be with you. Nagyon jó itt lenni veletek. Thank you for honoring me by coming and listening to me. Köszönöm, hogy megtiszteltek azzal, hogy eljöttetek és meghallgattak engem. I feel very humbled that some people from other cultures are willing to listen to someone who comes from Canada. Nagyon jó azt tapasztalni, hogy más nemzetiségűek eljönnek és meghallgatnak egy olyan személyt, aki Kanadából jött. I'm very thankful for dialogue between traditions. Hálás vagyok a hagyományok közti párbeszédért. Ephesians 3:21 says this, Efézus 3:21-et mondja. and I'm paraphrasing. És parafrazálom. The love of God in Christ Isten szeretete, ami Krisztusban van, is so wide, annyira széles, so high, annyira magas, so deep, és olyan mély, and so broad és olyan széles, that no one person, hogy egy ember sem, no one tradition, egy hagyomány sem, no one time period egy időszak sem can get hold of it all. nem tudja teljesen ezt We need befogadni. all the saints Az összes szentre szükség van, to understand the size of God's love. hogy megértsük Isten szeretetének a nagyságát. I've learned a lot from the Pentecostal tradition. Nagyon sokat tanultam a pünkösdiektől. In fact, the seminary that we have begun, Igazán az a szeminárium, amit elkezdtünk, the two largest churches that send their ministers are the Reformed and the Pentecostal. a két legnagyobb közösség, egyház, aki a résztvevőit küldi, az a református és a pünkösdi. So I'm deeply thankful for being able to talk to you today. Úgyhogy nagyon hálás vagyok azért a lehetőségért, hogy itt beszélhetek előttetek. Our God is a good God. A mi Istenünk egy jó Isten. He wants to bless us. Azt akarja, hogy megáldjon. God's purpose is to bless humanity. Az ő célja az, hogy megáldja az emberiséget. But the misery we see in our world De az a nyomorúság, amiben a mi világunkat látjuk, comes from the failure and rebellion of humanity against God. az abból következik, hogy az ember fellázadt Isten ellen és elbukott. But God had a redemptive plan De Istennek volt egy megváltó terve, to restore creational blessing to humanity. hogy helyreállítsa a teremtés által eltervezett áldást az emberiség számára. And the story of the Bible És a Biblia története, that begins in creation ami a teremtéssel kezdődik, ends with God restoring that creational blessing. és azzal végződik, hogy Isten helyreállítja ezt a teremtésben az áldást, After Adam and Eve's rebellion, miután Ádám és Éva fellázadt, God set out on a long journey Isten egy hosszú útra indította el őket. where he would travel through Israel, Tehát ő maga indult el egy hosszú útra, Izraelen keresztül utazott, come in Jesus Christ, eljött Jézus Krisztus, pour out his Spirit, kitöltötte az ő lelkét, work through the church, és az egyházon keresztül munkálkodott. and finally arrive at that destination És a végállomás, a végcélba meg fog érkezni. of restoring humanity to their creational blessing. És ez a cél az, hogy helyreállítsa az emberiséget a teremtés áldásában. So the biblical story Tehát a bibliai történet is about God working out a plan Isten tervéről szól, to restore his purpose to the world and to humanity. hogy visszaállítsa az ő célját az emberiség számára. And one way of capturing God's purpose for humanity És az egyik módja, hogy ezt a célt megértsük, is the rich biblical word blessing. az a gazdag bibliai szó, hogy áldás. In the church I grew up in, Abban a gyülekezetben, ahol én felnőttem, the word blessing had become very cheap and shallow. az a szó, hogy áldás, nagyon felszínes és olcsó szó lett. If somebody sneezed, you said, bless you. Hogyha valaki tüsszentett, azt mondtuk, hogy áldott légy.
or if you didn't know how to pray for someone, ha nem tudtad, hogy hogyan imádkozzál valakiért, you said, Lord, bless this person. azt mondtuk, hogy Istenem, áld meg ezt az embert. What do you mean? Mit értünk ez alatt? I don't know, but it sounds good. Nem tudom, de jól hangzik. Bless this person. Áld meg ezt az embert. But the biblical word is rich and deep. De a bibliai szó az nagyon gazdag és nagyon mély. We see that in creation, God blesses the world and humanity. Láthatjuk, hogy a teremtésben megáldja Isten az emberiséget és a földet. And then in Genesis 3-11, És az 1 Mózes 3-tól 11-ig terjedő részekben, after Adam and Eve's rebellion, miután Ádám és Éva fellázadt, the word curse replaces the word blessing. az átok szó helyettesíti az áldást. And then God says to Abraham, I'm going to bless you. És utána Isten újra azt mondja Ábrahámnak, hogy meg foglak áldani. And restore that creational blessing to the world. És helyreállítom azt a teremtésben az áldást. So the biblical story is about restoring blessing. Tehát a bibliai történet az, hogy helyreállítja Isten az áldást. So what is blessing then? Akkor mi is az áldás? It's the first image of the preaching of the gospel. Ez az első képe az evangélium hirdetésének. In Galatians 3:8, Galatákhoz írt levél 3:8. Paul says this, Pál ezt mondja. that God was the first one to preach the gospel. Isten volt az első, aki hirdette az evangéliumot. When he promised to restore blessing to the nations. Amikor megígérte azt, hogy helyreállítja az áldást a nemzetekben. The good news, Paul says, És Pál azt mondja, hogy az örömhír az, is that the blessing of creation has been restored through Israel to the nations. hogy Izraelen keresztül állította helyre Isten ezt az áldást a nemzetek felé. In Genesis 1:22, 1 Mózes 1:21, God blesses the creation. Isten megáldja a teremtést. In Genesis 1:26, he blesses humanity. És a 26. versben megáldja az emberiséget. And what was that blessing? És mi volt ez az áldás? It was God's generous giving to the creation and humanity. Isten nagy lelkű adománya volt az emberiség számára és a teremtés számára. So that they might flourish. Azért, hogy virágozzanak és So that they might thrive. hogy növekedjenek és fejlődjenek. So they might delight in the abundance that God had given in the creation. És azért, hogy élvezzék azt a bőséget, amit Isten a teremtés által adott. Think of all the things that you delight in. Gondoljatok mindarra a dologra, amikben kedveteket lelitek. These are the good gifts of God that were given in creation. Ezek Istennek a jó ajándékai, amit a teremtés által adott. God generously gave to humanity Isten nagy lelkűen adott az emberiség számára. to delight in three relationships. Azért, hogy három kapcsolatban gyönyörködjenek. The primary relationship would be to live in the presence and in relationship to God. Az első az, hogy Istennek a jelenlétébe és a vele való közösségben éljen. But then also to each other. Ugyanakkor meg egymással való közösségben. And then to care for the non-human creation. És hogy megvédjék a teremtés többi részét is, ami nem az ember. To develop its potentials and powers to bless humanity. Hogy kifejlődjön a potenciál abban, hogy megáldja az emberiséget. And as humanity would live this way, they would thrive and flourish. És hogyha ebben élt volna, hogy ebben él az emberiség, akkor növekedett volna és virágzott volna. And as they enjoyed all the gifts of God in creation, És élvezték volna Isten ajándékát a teremtésben. they would delight in God Himself. És gyönyörködtek magában Istenben. Live lives of thanksgiving and reception of all of God's good gifts. Egy hálaadó életet és egy Isten ajándékáinak a befogadást élhették át.
And then as humanity was blessed, és ahogy az emberiséget megáldotta Isten, they would pour out their blessing kiterjesztették volna az ő áldásukat. back to God in praise and worship. Igen, visszaadták volna az ő hálával és az imádatban Isten felé. We sang this morning, did we bless the Lord, O my soul? Ma reggel is énekeltük, hogy áldjad lelkem az Urat. But also we would live lives that blessed others. De ugyanakkor egy olyan életet élhetünk, ami másokat is. Humanity was made to live for the sake of others. Az emberiség azért teremtetett, hogy másokért éljen. As God blessed us, Ahogy Isten megáldott minket, it's not just for our sake. az nem csak a saját javunkra van, It's to bless God hanem azért, hogy áldjuk az Urat, and to bless others. és áldjunk másokat. That's how we were made. Így alkotott meg minket Isten, But it didn't stay that way. de nem így maradt. We forgot about God. Megfeledkeztünk Istenről, We forgot about one another. elfeledkeztünk egymásról, We forgot about caring for the good creation. megfeledkeztünk arról, hogy gondoskodjunk a teremtésről, And apart from God, és Istenen kívül, we started receiving these gifts only for ourselves selfishly. és önzően magunkévá tettük ezeket az ajándékokat. Living in conflict with one another Folyamatos konfliktusban élünk egymással, and often abusing the creation. és sokszor visszaélünk a teremtés áldásaival. And so the story of the Bible Tehát a Biblia története is God restoring that blessing, Isten helyreállítás, az áldásnak a helyreállítása, bringing us back to Himself, hogy visszavonzon és visszavigyen magához, back to one another, és egymáshoz, and back to caring for the creation. és a teremtett világ gondoskodásához. I want to tell you that story. El szeretném mondani nektek ezt a történetet. Don't get nervous. Ne izguljatok. 1.5 hours to do a Bible story. Másfél óra, hogy a Biblia történetét elmondjuk. Don't worry. We will do it. Megcsináljuk. And I want to start the Old Testament story És szeretném az Ószövetség történetével kezdeni. by looking at that story through two lenses, Hogy két lencsén keresztül vizsgáljuk. two biblical texts. Két bibliai rész. There are a number of Old Testament scholars Sok ószövetségi igen, tudó, ismerő, that have used these texts akik ezeket a szövegeket használták, as a way of opening up the whole Testament story. hogy megnyissák az egész ószövetségi történetet. The first is Genesis 12, verses 2 and 3. A legelső az az 1 Mózesben található, 12. rész, és második, harmadik igevers. And the second is Exodus 19, 3 through 6. És a második pedig a 2 Mózes 9-19. Let's begin with Genesis 12, 2 and 3. Jó, kezdjük az 1 Mózes 12, 1-3-mal. The book of Genesis A Genézis könyve, a Teremtés könyve is divided into two sections. két részre osztódik. The first section runs from Genesis 1 to 11. Az első az 1 és a 11. rész között van. Genesis 1, God makes the good creation Az első részben Isten megteremti a földet, and pours out His blessing on it. és kiárasztja az ő áldását. In Genesis 3, humanity rebels against God. A harmadik részben olvashatjuk azt, hogy az emberiség fellázott Isten ellen. And up to chapter 11, it shows how sin is ruining the world and bringing a curse. És a 11. részig folyamatosan arról olvasunk, hogy az átok megnyilvánul, és az emberiséget a pusztulásba viszi. The world spiraling down under the power of sin and God's judgment. Az emberiség a bűn terhe alatt lefele örvénylődik.
But then the second section of Genesis De utána a Teremtés könyvének a második része, begins with chapter 12. a 12. résszel kezdődik, When God says, I'm going to do something about this. amikor Isten kijelenti, hogy valamit tenni fogok ennek érdekében. I'm going to do something to restore that blessing. Tenni fogok azért, hogy helyreállítsam az áldást. So he chooses Abram. Ezért kiválasztja Ábrahámot. And he says to Abraham in verses 2 and 3. És azt mondja Ábrahámnak a második és a harmadik igeversben. I'll let you read it. I haven't read it. Nagy néppé teszlek, és megáldalak. Nagyjá teszem nevedet, és áldás leszel. Megáldom a téged áldókat, és megátkozom a téged gyalázókat. Általad nyer áldást a föld minden nemzetséget. Abram, I'm going to restore blessing to you. Ábrahám, visszaállítom az áldást, helyreállítom az áldást feléd. And to the nation that will come from you. És afelé a nemzet felé, ami belőled fog származni. But this is not just for you. De ez nem csak számodra, But through you, hanem rajtad keresztül. I'm going to restore that blessing to all the nations of the earth. Helyreállítom az áldást minden nép számára. Even the creation. És még a teremtést is. I'm going to start by making you a people. Azzal kezdem, hogy néppé teszlek. I'm going to give you the land. A földet neked adom. And bless you the way I blessed Adam and Eve. És megáldalak oly módon, ahogy Ádámot és Évát áldottam meg. This is where I really wish I had my PowerPoints. Nagyon örülnék a Because I have a great diagram that I'm going to have to explain to you. Mert nagyon jó diagramom van, amit el kell magyarázni. Maybe go ahead. Egy picit előrébb vigyék. So keep going, keep going, keep going, keep going, keep going, keep going. Hit it, hit it, hit it. Up, stop, okay, keep going. Keep going. One more. Yeah, great, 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 great. Yes, excellent. Here in the middle, we're talking about Abraham. Középen Ábrahámról beszélünk. I'm going to make you a great people. Nagy néppé teszlek. He's going to turn Abraham into the people of Israel. Ábrahám leszármazottaiból lesz Izrael népe. I'm going to give you the land. Neked adom a földet. It will be the land of Canaan. Kánaán földjét. And I'm going to bless you. És meg foglak áldani. And that blessing is restoring creational life of this people on the land. És ez az áldás helyre fogja állítani ezen a földön a teremtésnek az áldását. This looks back to Genesis 1. Ez visszatekint a teremtés könyve első részéhez, where Adam and Eve were a people, ahol Ádám és Éva volt az ő népe, living in a place, the Garden of Eden, és az Édenkertben éltek, enjoying God's blessing. és élvezték Isten áldását. Abraham is going to be the means by which God restores creational blessing. És Ábrahám által fogja helyreállítani a teremtésben adott áldásokat. Abraham looks back. Ábrahám visszafele tekint. But Abraham also looks forward. De ugyanakkor Ábrahám előre is néz. Israel will not be the only people that enjoy that blessing. Nem egyedül Izrael fogja élvezni az áldást. All nations will be gathered into this people. Minden nemzet az ő népe lesz. Romanians, A románok, Hungarians, magyarok, even Canadians a kanadiaiak is. will be gathered into that people. Mind ehhez a néphez fognak tartozni. And they'll have much more than the land. És sokkal több lesz, mint az a föld, They'll inherit the whole earth. az egész földet örökségük. And the fullness of blessing will be restored. És az áldások teljessége helyreállítódik. So Abraham looks back to creation Ábrahám visszatekint a teremtésre, and forward to new creation. és előre az új teremtésre. And will restore blessing. És helyreállítja az áldást. And one more diagram. Let's do the next one while we got it up there. Yes. Oh, yes, that's good. Stage 1 in the Abrahamic covenant.
Az első szakasz, az Ábrahámmal kötött szövetség, is the threefold promise to Abraham. egy háromszoros ígéret, amit Isten Ábrahámnak tett. I'll make you a great people. Nagy népé teszlek, I'm going to give you the land. örökségül adom a földet, And I'm going to bless you. és megáldalak. That's the first stage. De ez az első szakasz. The second stage A második, is to bring that blessing to all nations. hogy kiterjesztem ezt az áldást minden nemzetre. This is really important to understand the church. Nagyon fontos, hogy az egyház ezt megértse. The church, the people of God are blessed to be a blessing. Az egyház, Isten népe azért kapott áldást, hogy mások számára áldás legyen. Blessed to be a blessing. Áldást kapott, hogy áldás legyen. Too many churches think they're just blessed. Nagyon sok gyülekezet azt hiszi, hogy ők csak áldottak. And they selfishly enjoy that blessing, És önzően élvezik ezt az áldást. forgetting that they're called to be a channel of that blessing to the nations. És megfeledkeznek arról, hogy Isten az áldásának a csatornájává hívta el őket. And this story that is told in the Bible És a történet, amit a Bibliában olvasunk, is a story told egy olyan történet, about the way God will bless one nation, ami arról szól, hogy Isten meg fog áldani egy népet, and through that nation bring blessing to everyone. és azon keresztül mindenkit. How will God do that with Israel? Hogy fogja ezt véghez vinni Isten Izraellel? This is the second text, Ez a második ige szakasz. where God says, this is how I'm going to do it with Israel. Amikor Isten elmondja, hogy így fogom tenni Izraellel. Exodus 19, 3-6. 2 Mózes 19, 3-6. Mózes fölment Istenhez, és az Úr pedig így kiáltott hozzá a hegyről. Így szól Jákob házához, és ezt hirdesd Izrael fiainak. Ti láttátok, mit cselekedtem Egyiptommal, hogyan hordoztalak benneteket sasszárnyakon, és hogyan hoztalak ide benneteket. Most azért, ha engedelmesen hallgattok szavamra, és megtartjátok szövetségemet, akkor, bár enyém az egész föld, valamennyi nép közül ti lesztek az én tulajdonom. Papok királysága és szent népem lesznek. Ezeket az igéket kell elmondanod Izrael fiainak. Through the rest of the book of Genesis, Az 1 Mózes következő részeiben God begins to build this people through Abraham, Isaac, and Jacob. Isten elkezdi felépíteni ezt a népet Ábrahám, Izsák és Jákobon keresztül. Then under Joseph, they go down into Egypt. József életében ugye átkerülnek Egyiptomba. Genesis ends. Véget ér a Mózes első könyvének. Exodus opens 400 years later. És a kivonulás könyve megkezdődik 400 évvel később. That small family is now millions of people. És ez a kis család most már milliónyi ember. God is building a people. Isten egy népet hoz létre. But they're not blessed. De nem áldottak. They're in slavery Rabszolgaságban vannak. to the Egyptian gods. Az egyiptomi istenek rabszolgái. And in the first 18 chapters of Exodus, És az első 18 rész God liberates Israel from Egyptian idolatry. Arról szól, hogy Isten megszabadítja az ő népét az egyiptomi bálványimádástól. And can you picture Israel? És el tudjátok képzelni Izraelt? Watching God overpower the most powerful nation on the face of the earth. Ahogy végignézi, hogy Isten lefegyverezi a akkori leghatalmasabb népet a földön. Holding up the Red Sea. Fenntartja, visszatartja a Vörös-tengert. Giving them bread and water in the wilderness. Kenyeret és vizet ad nekik a pusztaságban. And Israel saying, why are you doing this for us? És Izrael azt kérdezi tőle, miért teszed ezt értünk? And when we get to Sinai, és amikor a Sinai hegyhez érünk, God says, I'm glad you asked. Isten azt mondja, hogy örülök, hogy megkérdezted. I'll tell you why I did all of this for you. Elmondom, hogy miért tettem ezt érted. You're to be a special people. Mert egy különleges nép. Here is your vocation.
Itt van az elhívásod. Here is your task for the rest of the story. Itt van a feladatod a történet további részére. You are to be a holy people. Egy szent nép leszel. And a priestly kingdom. És egy királyi papság. A holy nation. Egy szent nemzet. Living lives that show what God's blessing looks like. Aki olyan életet él, amiben meglátszik, hogy hogyan is néz ki Isten áldása. And living those lives in the midst of the nations. És ebben az áldásban fog élni a nemzetek között. Showing what a people look like when God saves them. És megmutatja, hogy hogy néz ki az a nép, akit Isten megváltott. And you are to be a priestly kingdom. És papok királysága leszel. In the same way, a priest stood between God and the people. Úgy, ahogy a pap Isten és ember között állt. You are to be a kingdom. Te egy királyság leszel. That stands between God and the nations. Ami Isten és a nép, a többi nemzet között áll. And you're to bring that blessing to the nation. God's blessing to the nations. És Isten áldását közvetíted a többi nép felé. That's your vocation. Ez az elhívásod. To live amidst the nations. Hogy a nemzetek közt élj. Showing what God can do. És megmutasd azt, hogy mire képes Isten. And then, following that, He gives them the law. És ezek után pedig megkapják a törvényt. That will shape and form them into a holy people. Ami szent néppé formálja majd őket. I see now we got that working. Think? Sort of. Not quite. Okay. A másik. The other one. This one. Okay. We'll keep going. God promises Abraham. Isten azt ígéri Ábrahámnak, I'm going to bless you and bring blessing to the nations. hogy megáldalak, és rajtad keresztül a világ többi nemzetét. And then He takes the nation. És utána fogja ezt a népet. And says, here's how I'm going to bring that blessing. És elmondja nekik, hogy hogyan is fogja véghez vinni ezt. You're going to live out that blessing in the midst of the nations. A nemzetek között fogod megélni ezt az áldást. And as you do, I will draw the nations into covenant with myself. És ahogy ezt teszed, a nemzeteket az én szövetségembe fogom vonzani. Then He puts them on the land. És utána bevezeti őket a földre. In Deuteronomy 4, 5 Mózes 4, verses 5 through 8. 5-8-ig. Íme, én megtanítalak benneteket azokra a rendelkezésekre és törvényekre, amelyeket Istenem, az Úr parancsolt meg nekem. Azok szerint cselekedjetek azon a földön, ahova bementek, hogy birtokba vegyétek. Tartsátok meg és teljesítsétek azokat, mert ezáltal lesztek bölcsek és értelmesek a népek szemében. Ha meghallják mindezeket a rendelkezéseket, ezt mondják majd. Bizony bölcs és értelmes nép ez a nagy nemzet. Mert melyik nagy nemzethez vannak olyan közel az istenei, mint hozzánk, a mi Istenünk az Úr, valahányszor kiáltunk hozzá. És melyik nagy nemzetnek vannak olyan igazságos rendelkezései és előírásai, mint amilyen az az egész törvény, amelyet én adok ma elétek. Ezekiel 5 says that God is putting Israel in the middle of the nations. Azt mondja, hogy Isten Izraelt a nemzetek közepére helyezi. So they can see them. Azért, hogy a nemzetek lássák. And they're to live before the nations. És a népek előtt éljenek. As a blessed people. Mint egy áldott nép. To show that their God is the true and the living God. Hogy megmutassák, hogy az ő Istenünk az élő Isten. The story that is told in Joshua, Judges, Samuel, and Kings. A Józsué, Bírák, Sámuel és a Királyok könyvében leírt történetek. Is the story of Israel on the land.
azt mutatják, ahogy Izrael az ígéret földjén élt. Called to live out their vocation of being a blessing. És arra volt felszólítva, hogy az elhívását élje az áldás által. But you know the story. De ismeritek a történetet. They fail miserably. Elbuktak ebben. Because they're still like Adam and Eve in their hearts. Mert még mindig olyan a szívük, mint az Ádámé és az Éváé. They can't live out that blessing before the nations. Nem tudják megélni ezt az áldást a nemzetek előtt. And they become like the nations. És olyanná válnak, mint a nemzetek. And we see this story of growing unfaithfulness of Israel. És láthatjuk, ahogy a hűtlenség növekszik Izrael népében. Failing in their vocation. És elbuknak az ő elhívásukban. Until finally, by the end of the book of Kings, és a királyok könyve vége felé God scatters them in judgment in Assyria and Babylon. Isten az ő ítéletében szétszórja őket Asszíriába és Babilonba. Maybe if you're reading the Bible for the first time, lehet, hogyha először olvassátok a Bibliát, you say, this is the end. azt mondod, hogy itt a vége. It didn't seem to work. Úgy látszik, hogy nem működött. But that's not the kind of God we have. De nem ilyen Istenünk van. He keeps his promises. Betartja az ígéreteit. And so the prophets come on the scene. És jönnek a proféták. And the prophets make this promise. És a proféták ezt az ígéretet teszik. God is going to gather Israel back. Isten újra összegyűjti Izraelt. And what he is going to do is he's going to give them his spirit. És az ő lelkét adja nekik. He's going to renew their hearts. Megújítja az ő szívüket. He's going to change them from the inside. Belülről fogja megváltoztatni őket. And then they will be enabled to fulfill their calling. És utána képesek lesznek arra, hogy betöltsék az ő elhívásukat. Ezekiel 36 and 37 is a great example. Ezékiel 36-37 erre nagyon jó példa. God said, I put my name on you, Israel. Isten azt mondja, az én nevemet adtam rátok, nektek. You profaned my name among the nations. De meggyaláztátok a nevemet a nemzetek közt. But God says, I'm not finished. De Isten azt mondja, hogy még nem végeztem. I'm going to act so that my name is seen as holy among the nations. Tenni fogok azért, hogy az én nevem szent legyen a nemzetek között. And I'm going to do it through Israel. És Izraelen keresztül teszem ezt. I'm going to gather Israel back Összegyűjtöm Izraelt by a king in David's line. egy királyon keresztül Dávid vonalán. I'm going to pour out my spirit. Kitöltöm az én lelkemet. I'm going to renew Israel. Megújítom Izraelt. Cleanse Israel from their idolatry. Megtisztítom a bálványimádásából. Make them alive. Újjá szülöm őket, újjá élesztem őket. You know that famous story? Ismeritek a híres történetet? Dead bones. A száraz csontok, a halmi csontok. Israel's like dead bones in a valley. Olyan, mint a száraz csontok a völgyben. The Spirit is going to come on those dead bones. A lélek megeleveníti azokat, rászáll azokra a csontokra. And they're going to come alive. És újra élőkké válnak. And when they come alive, És amikor ez történik, Ezekiel says, Ezékiel ezt mondja, then the nations will know that I am the Lord. akkor a nemzetek is tudni fogják, hogy én vagyok az Úr. So we come to the end of the Old Testament. És az Ószövetség végére érünk. Israel is in exile. Izrael számüzetésben van. God's plan to save the world seems to be stalled. És úgy néz ki, hogy Isten terve Izrael számára fel van tartóztatva. But Israel is hoping for a Davidic king. De Izrael egy dávidi királyban reménykedik. So God's promise to Abraham will be fulfilled. Azért, hogy Ábrahámnak tett ígérete beteljesüljön. And they're also waiting in hope for the Spirit. Ugyanakkor reménységgel várják Isten lelkét. To bring that promised blessing. Hogy ezt az ígéretet áldássá tegye. And we know from reading the story. És mi tudjuk, ahogy olvassuk a történetet. That Davidic king is Jesus. Hogy ez a dávidi király Jézus. And that the Spirit
is the Holy Spirit poured out. És a lélek pedig a kitöltetett Szent Szellem. And so Christ comes. Eljön Krisztus. The Father pours out the Spirit in Jesus. Az Atya kitölti az ő lelkét Jézus Krisztus által. And Jesus begins to do exactly what the prophets said. És Jézus pont azt teszi, amit a proféták mondtak. He begins to gather Israel. Elkezdi összegyűjteni Izraelt. Matthew says that Jesus says, I was sent to the lost sheep of Israel. Máté mondja, amit Jézus mond, hogy az elveszett juhokért, az elveszett nyájért megyek. He was gathering the lost sheep of Israel. Összegyűjti a szétszóródott nyájat. Into a pen. egy gyakorba. He was gathering guests to the banquet table. Összegyűjti a vendégeket az ünnepélyes asztalhoz. He was gathering the wheat into the barn. Összegyűjti a búzát a csőbe. These were all the images that the Jews were using at the time. Ezek mind olyan képek, amiket a zsidók akkor használtak. To describe the gathering of Israel from the corners of the earth. Hogy leírják azt, ahogy Isten a föld széléről is összegyűjti a nemzeteket. And the Gospels are full of these images. És az evangéliumok tele vannak ezzel a képekkel. Jesus is gathering Israel back. Jézus összegyűjti Izraelt. Not the way they expected. Nem úgy, ahogy ők gondolták. In a very shocking way. Hanem egy nagyon sokkoló módon. But then Jesus begins to restore this gathered community. De Jézus elkezdi helyreállítani ezt az összegyűjtött közösséget. Teaching them, discipling them. Tanítja őket, tanítványozza őket. And forming them into a distinctive community. És egy különálló közösségé formálja őket. But the climactic moment of the Gospels come. De az evangéliumok csúcspontja következik. At the cross and the resurrection. A keresztnél és a feltámadásnál. The cross and the resurrection are the center of the entire story. A kereszt és a feltámadás a középpontja az egész történetnek. The biggest events in human history. A legnagyobb események az emberiség történetében. The mightiest of God's acts. A legnagyobbak Isten tettei közül. Because at the cross, mert a kereszten Jesus takes the sin and the curse upon himself. Jézus magára veszi a bűnt és az átkot. And at the resurrection, és a feltámadásnál he inaugurates the new creation where blessing is restored. Létrehozza azt az új teremtést, amiben helyreállítja Isten az áldást. He has accomplished the salvation and blessing that promised to Abraham. A megváltást és az áldást létrehozza, lehetővé teszi, amit Isten Ábrahámnak megígért. And now gathered, restored Israel és most az összegyűjtött és helyreállított Izrael is sent to the nations. Kiküldetik a népek közé. As John puts it, ahogy János mondja, as the Father, Jesus says, as the Father has sent me, Jézus mondja, hogy ahogy az Atya küldött engem, I am sending you. ugyanúgy küldelek én is benneteket. And with that he breathed on them and said, és ezzel rálehelt, és azt mondta, receive the Holy Spirit. Vegyétek a Szent Lelket. The people of God are now sent in the power of the Holy Spirit. Isten népe most kiküldetik az ő lelkének az ereje által. To live lives of blessing. Hogy áldott életet éljenek. To bless others. Hogy másokat áldjanak. And to bring the good news of blessing to the world. És az áldás örömhírét vigyék a többi nemzetek felé. And so Jesus then pours out the Spirit in the book of Acts. Az apostolok cselekedetében olvashatunk arról, hogy Jézus kitölti az ő lelkét. Continue to work out his purpose. És tovább munkálkodik azon, hogy az ő célja megvalósuljon. In the Spirit he gives a foretaste of that new creation. És a Szent Szellemben egy ízelítőt ad az új teremtésről. The last days have arrived, says Peter. Az utolsó napok itt vannak, Péter mondja. And now the church can begin to experience those last days. És most az egyház tapasztalhatja az utolsó időket. And the power of the good news.
És az örömhírnek az ereje is to transform their lives átformálja az ő életüket. so they can be what Israel was meant to be. Hogy azok legyenek, akivé Isten elhívta Izraelt. A holy people in the midst of the nations. Egy szent nép a nemzetek között. A priestly people that mediate good news to the nations. Egy papi nemzet, aki az örömhírt viszi a többi nemzetnek. And now the story begins to move from Jerusalem out to the ends of the earth. És a történet most kezd kiterjedni Jeruzsálemből a világ többi részére. And God creates this new community. És Isten hozza létre ezt az új közösséget. And in Acts 2:42 to 47 it is described. És az Apostolok 2-ben they're devoted to 4 things. Olvashatjuk azt, hogy 4 dolog mellett kötelezik el magukat. They're devoted to the Word of God. Az Isten igéje. They're devoted to prayer. Az imádkozás mellett. They're devoted to fellowship. A közösség mellett. And they're devoted to breaking bread together. És a kenyérnek a megtörése mellett. And through these 4 things, és ezen a 4 dolgon keresztül the Spirit works a lélek munkálkodik, to bring the life of the new creation to God's people. Hogy az új teremtésben kapott új életet közvetítse Isten népe felé. Through these areas, God restores the blessing of creation to His people. Ezeken a dolgokon keresztül állítja helyre az új teremtést az emberek számára. And in this text we see the church living out that blessing in the midst of Jerusalem. És ebben a részben olvashatjuk azt, hogy megéli ezeket a gyülekezet Jeruzsálemben. They're living lives of power in the miracles. Erőteljes és csodákkal teli életet élnek. They're living lives where they love one another and bless one another in generosity. Nagy lelkűen szeretik és áldják egymást. They're living lives of joy. És egy örömteli életet élnek. And as they live out this blessing in the midst of the people, the Lord adds to their number. És ahogy megélik ezt az áldást a nemzetek közt, Isten szaporítja az ő számukat. That's a picture of how God now starts to draw in the nations. Ez egy előképe annak, ahogy Isten kezdi vonzani a nemzeteket. But in the first chapters of the book of Acts, de az apostolok cselekedeteinek az első részeiben it's about God gathering in the Jews. Arról olvashatunk, ahogy a zsidókat gyűjti össze Isten. That begins to change in chapter 8. De ez a 8. fejezettől kezd megváltozni. When persecution drives some people out of Jerusalem. Amikor az üldöztetés miatt sok ember kikerül Jeruzsálemből. And a Gentile church is formed in Antioch. És Antiókiában az első pogány gyülekezet megalakul. And the Spirit of God moves that Antioch church. És Isten lelke az antiókiai gyülekezetet megmozdítja. To lift up their eyes. Hogy felemeljék a szemüket. And say we've got to take the good news to the ends of the earth. És felismerjék azt, hogy az örömhírt a világ többi részére is el kell vigyük. And so they send Paul and Barnabas to the Gentiles. Ezért Pált és Barnabást küldik a pogányok közé. And they begin to move out, bringing the nations into this blessing just like God promised. És elkezdenek kifelé mozdulni, és a nemzeteket pedig bevonzani Isten ígéreteivel. But a big problem arises. De felmerül egy nagy probléma. A problem that was huge for the early church. Egy olyan probléma, ami hatalmas volt az első gyülekezeteknek. But a problem that you and I don't think about very much at all. Egy olyan probléma, amiről mi nem nagyon gondolunk. Because it's not our problem. Mert nem a mi problémánk. The problem was this. Ez volt a helyzet. For 1500 years, 1500 éven keresztül, the people of God had taken the form of a Jewish nation. Isten népe egy zsidó népé vált. Now, God's people were taking new forms throughout the Roman Empire. És most új formát vesz fel ez a nép a római birodalom különböző területein. And many Christians in Jerusalem És nagyon sok keresztény Jeruzsálemben were
started to become angry at Paul. Kezdtek haragudni Pálra. Paul, you're telling people they don't have to become Jews. Pál azt mondta az embereknek, hogy nem kell zsidókká válniuk. And they start following Paul around and saying, you have to become Jews. És elkezdik követni Pált, és azt mondják, hogy Pál pedig zsidókká kell válni. And they convince some of them. És egy párukat meggyőzik arról. And go read the book of Galatians. És olvassátok el a Galatabeliekhez írt levelet. Paul writes an angry letter to people who are starting to believe that. Pál egy haragos levelet ír azoknak, akik ezt elkezdik elhinni. And finally, they decide to meet in Jerusalem to solve this problem. És végül elhatározzák, hogy találkoznak Jeruzsálemben, hogy megoldják ezt a problémát. The first people to speak say everyone must become Jews if they're to come to God. Az elsők, akik felszólalnak, azt mondják, hogy mindenki zsidó kell legyen, aki Istenhez jön. Then Peter speaks. Aztán Péter szólal fel. Paul speaks. Pál. Finally, James speaks. És majd Jakab. And that they decide, no, you don't have to become Jewish. És eldöntik, hogy nem kell zsidóvá válnod. And now your Christian shape can be Hungarian, Romanian, and even Canadian. A keresztény formád lehet román, magyar és még kanadai is. It can be shaped by the culture in which you live. A kultúra formálhatja ezt az a kultúra, amiben élsz. But they realize something that we don't realize deeply enough. De valamire rájönnek, amit mi nem eléggé fogunk fel. Living in all different cultures can be dangerous. Nagyon veszélyes lehet annyi kultúrában élni. It brings many good things. Nagyon sok jó dolgot hoz. I learn a lot when I come to this part of the world. Nagyon sok dolgot tanulok, amikor a világ ennek a részére jövök. But it can become dangerous. De nagyon veszélyes is lehet. Because in the Old Testament, the people of God lived under the law given by God. Mert az Ószövetségben az Isten által adott törvény alatt élt a nemzet. We now live under a law, like every culture, that is to some degree idolatrous. Mi pedig egy olyan időben élünk, amikor a nemzetek egy bálványimádó kultúra és törvény alatt élnek. So now the calling of God's people így az elhívása az a népe felé are to live out their vocation az, hogy megéljék ezt az elhívást amidst all the idolatry world. Minden bálványimádó nép között. And saying with their lives és az életükkel beszéljék el, and their deeds, és az ő tetteikkel, and their words, és az ő beszédükkel. This is what God intends for human life. Ez a szándéka, Isten szándéka az emberi életnek. And so the story continues in the book of Acts. A történet folytatódik az apostolok cselekedetein keresztül. We come to the last chapter. És az utolsó fejezethez érünk. Have you read Acts lately? Az utóbbi időben olvastátok az Acts-et? It's a very abrupt ending. Egy nagyon hirtelen vége. First time I read it, I read the book of Acts. Amikor friss keresztényként legelőször olvastam az apostolok cselekedeteit. I'm reading through it. Olvasom. This is a good story. Ez egy nagyon jó sztori. I'm fascinated by the story. Nagyon jó ez a sztori. Paul is on his way to Rome. Pál Rómába indul. He's going to stand before the Caesar. A császár előtt kell megálljon. The story ends. És vége a történetnek. What happened to Paul? Mi történt Pállal? This is not a very good ending. Ez nem egy jó vége. Biblical scholars know that. Ezt a bibliai tudósok tudják. And they've discussed many reasons for it. És nagyon sok okot sorakoztattak fel. Some think Luke was going to write a third book. Luke, Acts, and number 3. Igen, Lukács valószínű kellett volna egy következő könyvet is írjon. Some people think Luke didn't know what happened to Paul and what happened after this. Sokan azt gondolják, hogy Lukács nem tudta, hogy mi történt ezek után. I don't believe that's true. Nem gondolom, hogy ez az igaz. What many now believe. Amit sokan most hisznek ezzel kapcsolatban. What I believe. Amit én is hiszek.
is that Luke is using a literary device known in the Roman Empire. Hogy Lukács egy irodalmi eszközt használ, amit az akkori római birodalomban ismertek. To end a story in an unfinished way. Hogy egy befejezetlen véget adjon a történetnek. To invite the readers into the story. Hogy az olvasókat is beinvitálja a történetbe. So the story ends like this. Úgyhogy a történet valahogy így végződik. Rome is not the ends of the earth. Róma nem a világ vége. I live in Vancouver. That's the ends of the earth. Vancouverben élek, ott van a világ vége. The story has got to move out from Rome all the way to Cluj. A történet Rómából tovább kell terjedjen egész Kolozsvárig. And so if you are reading this story in Acts, úgyhogy most, hogyha olvassátok a történetet, you are being invited into this story. Akkor meghívást kaptok magába a történetbe. Embrace Jesus Christ. Azért, hogy ragaszkodjatok Jézus Krisztushoz. Receive the Spirit. Hogy megkapjátok a Szent Lelket. Become part of this community. És a közösség része legyetek. And make known the good news. És ismerté tegyétek a jó hírt. With your lives and your words and your deeds. A ti életetekkel, szavaitokkal és cselekedeteitekkel. Wherever you are. Bárhol vagytok. And that story is going to continue until Jesus returns again. És ez a történet addig folytatódik, amíg Jézus újra vissza nem jön. Just trying to remember where is Zoltan? Right here. There you are, way over here. What time am I supposed to go to? What time is this supposed to end? Starts at 10. Keeps going? Yeah. I'm okay still? Yeah. Okay, good. I lost track of time. I'm sorry. You went 45 minutes. Oh, 45 minutes. We got lots of time for questions. Good. That's a quick telling of the story. Ez a gyors a történetnek. Now let me offer you most felajánlok nektek a summary egy összegzést of what Zoltan called a Trinitarian Ecclesiology. Amit Zoltán Trinitárius egyháztannak nevezett. That's academic language. Ez egy szaknyelv. That's Zoltan's title. Ez a Zoltán része. My title. Az én címem. The Church and the Power of God. A gyülekezet Isten erejében. But let's do a Trinitarian Ecclesiology. Legyen egy Trinitárius egyháznak. Sometimes I think like this. Néha azon gondolkodom. Let's say we were talking together. Feltételezzük, hogy mi ketten beszélgettünk. And we're talking in the third person about Zoltan. És harmadik személyben beszélünk Zoltánról. And Zoltan comes up and stands there. Zoltán idejön és ide áll. And we just keep talking in the third person. És mi csak harmadik személyben folytatjuk. Pretending Zoltan's not even there. És úgy teszünk, mintha ő nem is lenne ott. That would be kind of rude. Elég tiszteletlen lenne. Let me tell you all about Zoltan. I'm right here. Gyere, mondjak el minden Zoltánról, de hát én itt vagyok. But that's what we do in our theology. De ezt tesszük a teológiánkban is. The Spirit of God is right here. Isten szelleme itt van. Revealing Himself to us. És megmutatja magát nekünk. And yes, He wants us to talk about Him, to know Him. És igen, akarja, hogy beszéljünk róla, és megismerjük őt. But sometimes we forget that He's right there. De néha elfelejtjük, hogy ő pont itt van. And maybe our theology should move to prayer and worship more often. Lehet, hogy ami a teológiánk gyakran inkább az imádkozás és az imádás felé kéne mozduljon. Which is what happened often with the early church fathers. Ami a korai egyházatjákkal nagyon sokszor megtörtént. Some of you have read them. Ha egy páron olvastátok, you know that they move theology, prayer, worship, theology, prayer, worship, and it's all woven together. Akkor láthatjátok, hogy teológia, imádkozás, imádat, teológia, imádkozás, imádat, és mind egybeszövődik. And sometimes words like Trinitarian Ecclesiology. És néha az ilyen szakkifejezések, mint trinitárius egyháztan. We're talking about God as if He's not there. Úgy beszélünk Istenről, mint hogyha ő nem is lenne ott. That's okay.
That's okay to still use that language. De rendben van, hogyha ezt a szaknyelvet használjuk. So let me give a summary of the church and the power of God. Akkor összegezzük azt, amit elmondtunk a gyülekezetről Isten erejében. Who is a triune God. Aki egy hármas Isten. And summarize what I've said in the biblical story. És összegzem azt, amit a bibliai történetben mondtam. First, az első. the church must be understood in the context of God's work in the biblical story. Az egyházat a hármas Isten bibliai történetének a kontextusában kell megérteni. And this is the work of a triune God. És ez egy hármas Isten. The Bible tells a story A Biblia egy olyan történetet mond, about how God restores human life amiben olvashatjuk, ahogy Isten helyreállítja az emberiséget, and the whole non-human creation és a nem emberi teremtést from the devastating effects of sin. a bűn pusztító erejéből. The Father is sovereignly ruling history, Az Atya szuverén módon uralja a történelmet. guiding history towards his purpose, És a történelmet az ő célja felé tereli. to restore humanity and creation from sin and the curse. Hogy helyreállítsa az emberiséget az átokból és a bűnből. The long story of Israel Izrael hosszú története culminates in the Father sending the Son. Abban csúcsosodik, hogy az Atya elküldi az ő fiát. And the Son reveals and accomplishes God's salvation. És a fiú kijelenti és beteljesíti a megváltást. His renewing purpose. És megújítja az ő célját. In his life, death, and resurrection. Az ő életén, halálán és feltámadásán keresztül. The Father and the Son Az Atya és a Fiú implement and make present God's purpose. Jelenni teszi, megvalósítja Isten tervét. Makes that blessing and salvation present. Azt az áldást és a megváltást jelenni teszi. First of all, in God's people. Elsősorban Isten népében. And then through God's people. És azon keresztül. That's God's Trinitarian work. Ez a Istennek a trinitárius munkája. But then the Son De a Fiú sends the church in the power of the Spirit. Kiküldi az egyházat az ő lelke erejével. As the Father sent me, John says, I'm sending you. Ahogy Jánosban olvassuk, hogy ahogy az Atya küldött, úgy küldelek én is benneteket. The church is sent to make known and witness to God's purpose. Az egyházat kiküldte, hogy megismertesse a célját. In their lives, words, and deeds. Az ő élete, beszéde és tettei által. And so we might put it like this. És valahogy így fogalmazhatjuk. The church is missionary by its very nature. Az egyház misszionárius az ő természetét tekintve. In other words, mission is not just one of the things the church does. A misszió az nem egy dolog, amit tesz az egyház. That's what the church is. Ez az egyház. A sent people. Egy kiküldött nép. Sent to make known the good news in the whole of their lives, their words and their deeds. Akit azért küldött ki az Atya, hogy igazzá tegye a jó hírt az ő szavai, tettei és élete által. That's because they're participating in the work of the triune God. Ez jelenti azt, hogy résztvevői Isten munkájának. To bring blessing to the nations. Hogy áldást vigyenek a nemzeteknek. And that is their role in the biblical story. És ez az ő szerepük a bibliai történetben. So as they are sent in the power of the Spirit, ahogy Isten lelke erejéből kiküldetnek, they bear witness to Christ. Krisztus tanúi lesznek. First of all, in their entire life. Elsősorban az ő egész életükkel. In Acts, it was the life of the church that was so attractive.
Az apostolok cselekedeteiben a gyülekezet élete volt annyira vonzó. A life of joy and power and generosity. Örömteljes, erős és nagylelkű élet. It was their life as they were gathered together, the way they treated and lived with one another. Példa volt abban, ahogy összegyűltek, egymáshoz viszonyultak, és ahogy gondoskodtak egymásról. But it was also their lives as they were scattered and they lived out those lives in their various callings. De példa volt azoknak az élete is, akik szétszóródtak, de ugyanúgy betöltötték az elhívást. The way they lived in their families and work and neighborhoods. Ahogy a családjukban, a munkájukban és a szomszédságban éltek. They were to live out the whole of their lives the way God intended humanity to live. Az egész életüket úgy élték, ahogy Isten azt előre eltervezte az emberiség számára. And those lives are being deeply rooted in the death and resurrection of Jesus Christ. És ezek az életek mélyen Jézus Krisztus halálába és feltámadásába gyökereztek. And empowered by the eschatological life of the Spirit. És az a végső végidők a Szentlélek erejében teljesedtek ki. They witnessed to Christ in their lives. És tanúk lettek Jézus Krisztusnak az életükben. But secondly, de másodszorban they witnessed to Christ as they lived in solidarity with those who suffer. Úgy tanúskodtak Krisztus mellett, ahogy megértően, együttérzően éltek azokkal, akik szenvedtek. Leading lives of justice and compassion and mercy. Igazságos, irgalmas és együttérző életet éltek. Their witness was in life and deed. Az ő tanúságtételük az ő életükben, tetteikben, but also in word. És a szavaikban is megnyilvánult. They witnessed in their verbal proclamation of the good news of Jesus Christ. Tanúságot tettek az ő szavaik megvallása által. Inviting all to believe that good news. És meghívást intéztek mindenki felé, hogy elhiggyék ezt a jó hírt. And to become part of the new community. És az új közösségnek a része legyenek. That will one day inhabit the new creation. Akik majd öröklik egy nap az új teremtést. And then fourth. És a negyedik pont. They were to be concerned for missions. Szívügyük volt a misszió. That is taking the gospel to places where it is not yet known. Ez azt jelenti, hogy vitték az evangéliumot olyan helyekre, ahol addig még nem ismerték. Like Paul and Barnabas. Mint Pál és Barnabás. Establishing communities that did not yet know the gospel. Olyan gyülekezeteket alapítottak, akik még nem ismerték az evangéliumot. But this mission of the church de a gyülekezet ezen missziója must be nourished by a healthy communal life. Igen. Ezt egy egészséges közösségi élettel lehet táplálni. If the church is to be this kind of community in the midst of the world, ha az egyház egy ilyen közösségé kell váljon a világban, there must be healthy and rich and vital worship. Akkor egészséges, gazdag és életszerű imádatra van szükség. There must be solid biblical teaching. Alapos bibliai tanítás. There must be a deep and wide prayer life. Egy nagyon mély és széles imaélet. There must be a rich fellowship of God's people. Egy gazdag közösséget kell megéljen Isten népe. And the whole widespread use of the spiritual gifts. És a szellemi ajándékoknak a teljes körű használata. And all of this in the power of the Spirit. És ez mind a lélek ereje által. Spirit-empowered worship, teaching, prayer, and fellowship. Isten ereje általi imádat, tanítás, közösség és élet. And only in this way will God's people be ready to live out their lives in the midst of the world. És csak ezáltal tudja megélni Isten népe az ő életét a világban. És végül this mission of the church az egyház missziója must be carried out in all the cultures of the world.
a világ minden kultúrájában meg kell nyilvánuljon. Therefore it requires És ez azt feltételezi, that we understand the religious vision that is shaping our culture. hogy megértsük azt a vallási nézetet, ami formálja a kultúránkat. People living in Europe and North America Azok az emberek, akik Európában vagy Észak-Amerikában élnek, sometimes don't think their cultures have a religious vision. úgy gondolják, hogy az ő kultúrájuknak nincs egy vallási meggyőződése. Middle East, A Közel-Kelet, they're Muslim. muszlimok, That's religious. az vallásos. Asia, Ázsia, Buddhist, Confucian, buddhisták, konfucianisták, Hindu, a hinduisták, that's religious. az vallás. Older Africa, Afrika, animism, az animizmus, that's religion. az vallás. We're neutral. Mi semlegesek vagyunk. We believe in science and technology. Mi a technológiában és a tudományban hiszünk. But Europe and North America De Európa és Észak-Amerika is are as deeply religious milyen vallásosak, as any other part of the world. mint minden más világrész. Humanism is not neutral. A humanizmus nem semleges, It's a deep religious confidence in the power of humanity. hanem egy mély vallásos meggyőződés, ami az emberiség erejében gyökerezik, Making humanity God. és az emberiséget teszi Istenné, And it is a dangerous religion. és ez egy nagyon veszélyes vallás. What we're seeing right now in the United States Amit most az Egyesült Államokban látunk, is that this humanism is falling apart. hogy ez a humanizmus kezd szétesni. This religion has failed to deliver on the promises that it made. Ez a vallás nem hozta azokat az ígéreteket, amiket megtett. But you don't have to worry about the United States. De nem kell ti aggódjatok az Egyesült Államok miatt. Or maybe you do a little bit because they're so big. Vagy csak egy kicsit, mert hát azért nagyon nagy. You need to think about Romania. De ti Romániára kell gondoljatok. What is the religious vision governing this country? Mi az a vallásos meggyőződés, ami kormányozza ezt? And how can you as a church És hogy tudjátok az egyházat használni, a gyülekezetet? affirm all the gifts that you have in this culture? Hogy Say yes. igen, hogy Affirm, this is good. igen, megerősítsék a kultúra sajátosságait. And you have many good gifts. És nagyon sok jó ajándékotok van. Hortobag. Hortobágy. What a gift the Hungarian people have given to the world. Micsoda ajándékot adott a magyar nép a világ számára. We have to affirm the good gifts of our culture. Igen, kell mondjuk a jó ajándék, a kultúránkban levő jó ajándékoknak. But also be critical of the way idolatry is so deeply shaping our culture. De ugyanakkor nagyon kritikusak azzal kapcsolatban, ahogy a bálványimádás formálja a kultúránkat. Because according to God, Mert a Biblia szerint idolatry destroys lives. a bálványimádás tönkreteszi az életet. And God wants His people to be blessed. És Isten megáldani szeretné az ő népét. He's not just a God up there that's angry about people disobeying. Ő nem csak olyan Isten, aki nagyon haragszik az engedetlen népére, He's a God that sees humanity hanem egy olyan Isten, aki úgy látja az embert, destroying itself by serving other gods. aki tönkreteszi és elpusztítja saját magát azáltal, hogy más isteneket And He wants humanity to turn to Him and experience the blessing that He wants for them. És azt akar, hogy az emberiség felé forduljon és megáldja őket. So the mission of the church Úgyhogy az egyház missziója, is to live into that blessing hogy ebben az áldásban éljen, in every culture minden kultúrában, and announce the good news. és kihirdesse a jó hírt. This is what the Creator God intended for human life. Ezt tervezte a Teremtő Isten az emberi élet számára. Come follow Jesus Christ. Gyertek és kövessétek Jézus Krisztust. Receive His Spirit. Vegyétek az ő szent lelkét. And become fully human
again. És legyetek teljes emberré újra. Let me finish with a story. Egy történettel szeretném befejezni. I did my doctoral dissertation on Leslie Newbegin. A doktori disszertációmat Leslie Newbeginből írtam. He was a missionary in India. Egy indiai misszionárius volt. He described the church and its calling this way. Így fogalmazta meg a gyülekezetet, az egyházat és az elhívását. With this story. Ezzel a történettel. Often he would get up very early in the morning. Nagyon sokszor korán felkelt. 3 or 4 o'clock in the morning. Hajnali 3-4-kor. To start on a journey to another village. Hogy elkezdje az útját egy másik falu felé. And then he said he would be traveling towards the east. És azt mondta, hogy kelet felé veszi útját. And as he was traveling towards the east, és ahogy ezt az utat megteszi, the sun would begin to come up just over the horizon. Látja, ahogy a nap kezd felemelkedni. And that sun would be shining on the face as you traveled that way. És a nap, ahogy kelet felé indult, így az arcába süt. But people traveling this way, de azok az emberek, akik ellenkező irányba, all they could see was darkness. Csak sötétséget látnak. And if they saw that person, és hogyha meglátnák azt az embert, they'd say, "What's that light shining on your face?" Akkor azt kérdeznék, hogy mi az a fény, ami sugárzik az arcodról. And they'd say, "Turn around and look." És azt mondja az ember, fordulj meg és nézd meg. And you'll see where that's coming from. És meglátod, hogy a fény honnan jön. He says the people of God are those people. És azt mondja, hogy az Isten népe ez az ember. They're traveling towards the kingdom of God. Akik Isten királysága felé utaznak. Traveling towards the new creation. Az új teremtés felé. Traveling towards blessing. Az áldás felé. Traveling towards the resurrection life. És a feltámadott élet felé. And it's just begun in the resurrection. És a feltámadás most kezdődött el. A Szentlélek ajándéka által. And it should be shining on our faces. És a mi arcunkba kéne ragyogjon. So the people who are traveling following other gods. Úgyhogy azok az emberek, akik úgy utaznak, hogy más isteneket követnek. Living in darkness. És sötétségben élnek. Should see that light reflecting on our faces. Hogy láthassák azt a fényt, ami visszatükröződik a mi arcunkról. And say, where's that light coming from? És megkérdezzék, honnan jön ez a fény? And our answer is, és a mi válaszunk, repent. Megtérés. Repent means turn. A megtérés azt jelenti, hogy megfordulni. Turn. And see that new life that is in Jesus Christ. Fordulj meg, és lásd meg azt az új életet, ami Jézus Krisztusban lehetséges. And that's our vocation. És ez a mi elhívásunk. Okay, I got 20 minutes for questions if you'd like. So, you want to run them? How do you want to do this? 20 perc kérdések.